Nagy Pandu András, az én anyukám. Szeretem, amikor felkelek, jó lesz a kedvem, ha felnevet. Szeretem, amikor enni ad, azt is, ha álmából felriad. Szeretem, amikor kócosabb, reggel is, amikor morcosabb. Szeretem, amikor mérgesebb, ilyenkor talán még édesebb. Szeretem, amikor jót mesél, és azt is, ha én velem mendegél. Szeretem, amikor ad puszit, s húsvétkor hozza a kis nuszit. Szeretem, amikor megdicsér, és a sulig elkísér. Szeretem, amikor átkarol, homlokon csúszva és lámpajol. Szeretem, amikor dolga van, meglátom rajta, ha gondja van. Szeretem, amikor ölbe vesz, azt is, ha esténként kábra tesz. Szeretem, amikor kérdezem, jó-e, ha öleli két kezem. Annyira. Szeretem nagyon, ez nem vitás, annyira és úgy, mint senki más. Szeretem nagyon, ez nem vitás, annyira és úgy, mint senki más. Önászi Magda, nagymaminak. Anyák napján, mikor a nap felkel, nagymamám elé állok sok-sok szeretettel. Édes jó anyámat felnevelted nékem. Most értem fáradt, mint anyámért régen. Ha nincs hiány, jött és várva várom, nála jobb vagyok, nincs is a világ. Mesélt, mint a télen, jő, vacsán naponta, mint a mindjáinknak, életünk. Anyák napján reggel, mikor a nap felkel, őt is felköszöntöm hálás szeretettel. A nagymamánál jó, csak ott jó igazán, a nagymamának sok keze van. De ez igaz ám, egyik kezével főz, a másikkal mosogat, a harmadikkal fejemen egy dudort borogat. Azért szeretek nagymamánál lenni, mert mindig boldog a nagymama, mindig boldog, amikor csak ott vagyok. Mentovics Éva, az én anyukám. Szeme tükre, mint a gyémánt, úgy tündököl, úgy ragyog. Elmondtad már milliószor, legszebb kincsed én vagyok. Mesét mondasz lefekvéskor, smogodsz, ha felkelek. Hogyha néha úgy visítok, hogy az ég is megremeg. Kifürkézed, mi a gondom, megtörlöd a szememet, hiszen tudod, mindent megold az anyai szeretet. Elnézted, ha céklalével pacáztam az ebédnél, s éjjel, hogyha lázas voltam, borogattál, meséltél. Ápolgattál, pátyolgattál, ítelt sorra napra nap. Most már tudom, hogy az anyák éjszaka sem alszanak. Te vagy az én őrangyalom, hogyha hívlak, nem késel. Tudod, anyu, úgy szeretlek, nem mondhatom elégszer. Szívem egy kis óra, szeretett a rugója. Mindig csak azt ketyegi, hogy anyát, meg Klári mamát, meg Edith mamát nagyon szereti. Keresztanya, te jó veled, áldott a te drága kezed. Mindig segítesz, ha kérem. Játszó pajtásom vagy nékem, te vagy szívemnek a kedves, a jóságos, mindig türelmes. Örülök, hogy vagy én nékem,
örökké szeretlek, ígérem. Borák József, mit adjak az idén? Jön anyák napja, jaj, mit is csináljak? Mivel kedveskedjek az édes anyámnak? Amíg kicsi voltam, mondtam egy kis verset. Nagyobb lettem, és velem megnőttek a versek. Tavaly egy szár rózsát vettem anyukámnak, kaptam érte tortát, és puszit 300-at. Mit adjak az idén, most még nagyobb vagyok, vers és virág mellé el is mosogatok. Boldog anyák napját! Béha Barics Kitti, Nagyi a távolból. Szia Nagyi, integetek. Mesélj gyorsan, mi van veled? Milyen idő van ott nálad? Ott is fújja a szél a fákot. Képzeld Nagyi, itt most esik. A pályák a sütit eszik. Köszi, hogy küldted a receptet. Tudod Nagyi, úgy szeretek. Játszunk együtt, csak egy kicsit. Fár csak, a net akadozik. Na most jó lesz, csüp-csüp csóka, Skype-on nem megy a fogócska. Te, Nagyi, úgy hiányzol. Nálad távoli országból az lenne jó, ha itt lennél és két karoddal ölelhetnél. Bokrétát kötöttem, jó anyám napjára. Örül a bokrétám minden egyes szála, és azt mondatja velem, illatos virágom, legyen áldás az én édes jó anyámon.